csak tettek volna ráadásul. Én nem sem vagyok olyan ilyen. Na hát, ha elmennek, utáljuk ki őket, jó? Most még mindig fogos a virág. Átadni a közösség ajándékot. Mert valami kis öröm legyen, és persze szeretnénk, ha azzal kocintanánk, akik itt lehetünk, aki vezet, annak kölyökkel felszólás és akkor akkor megyek el, mikor akarok, nem vagyok időeszközben semmilyen. Szandaszőlősen lakom. Gondolom módon megnéztem 16 perc címet, csináltam egy menetvonalat, mert akkor változolok kell. És fél óránként beosztottam, hogy melyiket mikor nézzük meg. Ezen a erre. Amikor befejezem, akkor szandaszőlős fölvelegedik, hanem itt. Mindegyiket visszahívtam, valamit tártam. Gondolom, ha megígérek valamit, de ha megígértem, akkor biztos, hogy megtartom. Ha olyan, hogy rizikós, akkor azt mondtam, hogy megígérem, majd meglátom, mert ha megígérem, az Atya Úristen nem tud eltántorítani, akkor elmegyek. Hallgassuk ezt a virágot, megkértem, hogy Jézus is semmit kaptam. Jaj, de gyönyörű, jaj, de örülök neki. Mi van benne? Jaj, de jó, jaj, de jó. Eredeti tanárnő. Jaj, de aranyos, jaj, de örülök A többit meg majd lehet költeni. Tessék nézni, a hagyadékosok, ötödikesek. Nem, már. Ez már Bocsánat. Hát is nagyon de van itt képeket, hoztunk még más képeket, úgyhogy majd lehet még akik még első Hatodiktól van, mert én hatodikban jöttem. Igen. Feketén nem mertétek rátenni, csak feketén. És megmaradt bennem mindig az, hogy én mindig szerettem, most mai napig is. Lehet hülyeséget csinálni. Tehát olyan jó viccesen, de valami is még a hódban szeretik, hogy nem megyek vásárolni. Pont olyan, Viszik még? Vízre? Sportol valamit? Valamit csinál. Edzősködik? Az a helyzet, hogy én mindig olyan helyen voltam katona, hogy még akár kajakoztam az öreg tavon, aztán Zalaegerszegre kerültem, ott a G-bárdító, ott tanítottam meg a gyerekeimet úszni, tehát víz volt, és Vácon már itt volt a Duna, mikor Pesten voltam, megint ott voltam, és aztán jöttem haza, tehát mindig víz közelben voltam, és azért is jöttem vissza, a vizek miatt jöttem. Most még jövőre lehet, hogy veszek egy kajakot, mert lapátom már van, és kimegyek a Holtiszára egy kicsit lapátolni. Én készültem. Az áldott jó szíve neki. Ki van így felkészülve? Van is, azt mondja. 10 nap az azt mondja, hogy másik felé szólod, azt mondja, nagyon hülye, mint volt. elfáradt a karom. Emlékeztek rá, hogy felé volt ki, amikor a nyári színetben vagy, hogy ott hagyták ezt a tévében bekapcsolva a párjúfőt, és visszamentünk a szünetről, halak mind megsültek. Mert úgy néztem a nagyik fogva, és sokan fel is kaptak. Mert akkor ezen rajta van a első osztályos, első osztályos, anyadik osztályos.
Én vagyok még úgy nagy. Tarts egy kicsit ennél. Akkor most Mária valamikor volt Maria, aztán Mária, aztán Mária, mindig ebbet is nevet. És az a ház, ahol mi laktunk, az az egy... Ez meg még a nagyítóval történik.